igazából nekem a jövőről igazából nincsenek ilyen konkrét elképzeléseim. Bevallom őszintén, én nagyon-nagyon félek a saját jövőmtől. Hogy így kényszerből fogok választani valamit, tehát hogy nem találom meg azt, amit igazán szeretnék. Elég komoly probléma Európában a fiataloknak a munkanélküliség, ettől zajos most minden ország. Az azt fogja jelenteni, hogy Magyarországon 2,5 milliónál kevesebb ember fog dolgozni, és amennyiben továbbra is olyan 9,5 és 10 millió között lesz a népesség, akkor Magyarország nem fogja tudni magát eltartani. A következő 10 évben valamit tennie kell magáért. Az oktatási rendszer megtanít bennünket mindenféle tartalmi dologra, de arra, hogy mit kezdjünk az életünkkel, hogyan lehetünk elégedett emberek, arra nem. A felgyorsult és sürgető világ az nagyon hajtja őket, hogy gyerünk kitalálni, mert érvényesülni kell, és gyorsan is, egyetemesen is, hajrá. És nem hagy időt nekik arra, hogy így gondolkozzanak, meg megérjen, megforjon bennük egy gondolat. 16 éves korban elvileg a fiatalok úgy nagyjából el kéne dönteniük, hogy mit kezdjenek az életükkel tovább, hogy mibe fektessenek, mihez van kedvük. Nagyon jó lenne, hogyha a vállalkozó kedvük, meg az önmagukért vállalt felelősség mentén tudnák ezt meghozni. Egyre inkább arra kell felkészítenünk a fiatalokat, hogy a saját tehetségüket tudják a változó lehetőségeknek megfelelően kiaknázni. Itt egy attitűdszintű váltásról is szó van az oktatásban, ami nem valamilyen meghatározott tudásanyagnak az átadását tartja elsősorban feladatának, hanem az embernek a felkészítését arra, hogy a világnak, a munkaerőpiacnak, az életnek a kihívásainak meg tudjon felelni. Nagyon jó lenne, hogy 10 éves értené, hogy az emberek miért dolgoznak. Szükség lenne arra, hogy legalább az osztályfőnököket felkészítsük arra a munkára, hogy kísérni tudják a diákokat emberként is. Nekem ez a nyár ez nagyon jó volt. A tábor az nagyon sokat adott. Én elég zárkózott ember vagyok, ugyanúgy, és szerintem ez a tábor nagyon sokat segített abban, hogy ki tudjak térni az embereknek. Néhányan azt is meg tudták fogalmazni, hogy azt hiányzik nekik, hogy az iskola egész emberként tekintse őket. Nem csak arra jutottam, hogy mit szeretnék csinálni, hanem magamat is sokkal jobban megismertem. Réka azzal jött vissza, hogy ő most ettől a tábortól megtanulta azt, hogy merre keresse az útját annak, hogy hogyan tudja magának majd jövőt építeni. Azért tehetnénk a következő egy évtizedben, hogy a jövő Magyarországa ne ilyen legyen, hanem a fiatalok esélyt kapjanak arra, hogy átgondolják, mit szeretnének az életükkel kezdeni, mi számukra a siker, és hogy valóban a munkájukkal magukon túl is tudják szolgálni ezt az országot. Nagyon jó lenne, hogyha végre már felnőnék ahhoz, hogy elkezdhessek az életemért megdolgozni.